megint AliExpress csomagjaim érkeztek. Egy összecsomagolt csomag, és ebben pedig ecsettartó van. Szerintem a világ legjobb ecsettartója. Egy kicsit kopog, úgyhogy marhára remélem, hogy nincs széthullva. Mindjárt kibontom és mutatom. Nos, ez így néz ki. Vannak hozzá egy darab ilyen alkatrész van hozzá, ami ide fog belejönni. És ez egy ilyen ecsettartó, amit így ki lehet nyitni, meg be lehet zárni. És benne ez a része is forgatható. Nagyon vagány. Ezt én Klaudiától vettem ezt az ötletet, mert hogy mondta, hogy neki ilyenje van, és hogy nagyon jó. Ha kész lesz a szobám, akkor ez is elfoglalja a helyét ott. Nos, a másik csomagban pedig három dolog volt. Rendeltem magamnak egy ilyen lepkés telefontokot, amit gyorsan rá is dobtam a telefonomra, és marha jól néz ki. Az oldalán is vannak lepkék, és kényelmes a fogása, belül bélelt. Tök jó. Apának rendeltem üvegfóliát, 4 darab üvegfólia van benne, az üvegfóliák mindig így érkeznek, és rendeltem magamnak egy ilyen cuki kis táskát. Ez egy ilyen, csak a telefonodat teszed bele, meg esetleg az igazolványaidat, és ennyi. Arra gondoltam, hogy tök feleslegesen hordok magammal mindig mindent, melóba is, és arra gondoltam, hogy ebbe el tudok vinni némi pénzt, meg ugye a kaját, táskát, de nem kéne a nagy táskámat vinni. Erre gondoltam. Egyébként egész jó anyaga van. Meglátjuk, majd mindjárt kibontogatom, és megmutatom, hogy milyen. Na, ez egy tök cuki kis tatyó. Egész jó anyaga van. Belül ilyen zöld. Ilyen színű belül. A tapintásra tök jó az anyaga. Van a hátulján egy ilyen gumi, ami a karodra is húzhatod, bár szerintem nekem ez így magába elszorítaná a karomat, szóval egyébként sem arra lett véve. És itt van a kis pántja. Szerintem tök jó dolog. Teljesen rendben vannak ezek a cuccok. És az ecsettartó is fantasztikus. Ment vissza a dobozba, már még nincsen kész a szoba, úgyhogy még várat magára. A cipzár minőségi, az üvegfólia jónak tűnik, és a top is tökéletes, úgyhogy ezt most fel is pattintom a telefonomra. Ez történik akkor, ha beszaladok a Rossmannba, hajfestéké. Na, mutatom, hogy miket vettem. Láttam ezt a Sios Oleo Intense hajfestéket ebben a milyen szilva, élénk szilva árnyalatban, és most látom, hogy nem is egyforma csomagolása, teljesen mindegy. Nem tudom, melyik az újabb csomagolás, teljesen passzpiros, de most ezzel szeretném befestetni a hajamat, mert hát a vaku kicsit kiégeti, mert keresem a tökéletes lilát, ez meg ammóniamentes, úgyhogy remélem, hogy jó lesz. Holnap megyek fodrászhoz, és befesti a hajamat. Vettem egy ilyen szilán, relaxálós, nagyon finom illatú aromaterápis öblítőt. 1500 forint volt most a Rossmannban, úgyhogy nagyon jó áron van. Vettem egy ilyen Playboy Sexy dezodort. Glam by Dorcinál láttam, nagyon dicsértem, meg Nikinél is láttam a Playboy cuccokat. Ennek megszagoltam a testpermetét, vagy a parfümét, nem tudom. Teljesen mindegy, nagyon megtetszett, úgyhogy vadászni fogom ezeket a Playboy dezodorokat, testpermeteket, megnézegetem, mert biztos jók. Vettem 2 ilyen hajkúrát. Hát igen, argánolai és seri, vagy cranberry áfonya. Argánolai és áfonyamag kivonat, vagy valami áfonya kivonat. Vettem 2, 200 forint volt darabja. Vettem 2 ilyen kis hajkúrát, majd meglátjuk, hogy milyen lesz. Izanás, szóval olyan nagy csodát nem várok tőle. Vettem apának egy sampont, amit neki szoktam venni. Most én még egy Pantent használ, utána, hogy legyen itthon. Meg vettem egy orgona illatú vajaxot, amit én megszagoltam, és rendesen megkívántam, és most megyek és felmosok. Úgyhogy ez történt ma. 9300 forintot fizettem, plusz vettem egy szatyrot is, mert nyilván csak festékén mentem, úgyhogy szatyor nélkül mentem be. Ja, ügyes vagyok, de marhára örülök, hogy a mi Rossmannunkban is van ez a szájos hajfesték. Hát, ha egy kicsit kíméletesebb lenne, mint a többi. Úgyhogy igen, nagyon tetszik a szín.
keresem ezt a lila színt. Eddig nem láttam nagyon szájhoz festékbe lilát. Biztos baromi sötét lesz, úgyhogy igen. Megvettem egy Catrice szemöldök ceruzát a 0,40-es árnyalatban. Ez a sima faragós ceruza. Ez a legsötétebb belőle, de nem akartam világosabbat, mert azok vörösösek lettek volna, úgyhogy most ki fogom ezt próbálni. Szerintem még én nem próbáltam Catrice ceruzát, úgyhogy nem túl puha a hegyezi. Olyan, mint a Regi Beauty is volt, hogy így a hőre olvad, úgyhogy kipróbálom, hogy milyen. 1100 forint volt, kíváncsi vagyok rá, hogy bejön-e, de van a Catrice-nek egy csomó ceruzája, szóval van még mit próbálgatni. Ezeket vettem a Rossmannba. Most ezeket vettem a Rossmannba. Vettem egy ilyen Oops Excellence Sensitive WC papírt. 1899 forintra le volt árazva, ez a 8 tekercses, és az Oops az azért elég jó minőségű szokott lenni, úgyhogy vettem egy ilyet. Vettem egy Catrice-es ajakkontúr ceruzát a 150-es árnyalatban, egy 1000-es, és mondtam nektek, hogy ez nagyon bejött. Volt ott 4 ugyanebből az árnyalatból, de csak ez volt érintetlen, éje hurrá! Vettem egy ilyen Playboy dezodort, mert ennek a parfümjét szagúztam, és nagyon jó volt. Kíváncsi vagyok rá, hogy milyen lesz. Ugye Niki nagyon mondogatja a Playboyokat, úgyhogy ezt most kipróbálom. Tösfürdőt nem találtam, de ezt most ki fogom próbálni. Úgyis rengeteg dezodor fogy, szóval el fog fogyni. Vettem apának a Gillette Gélt, ezt a ilyen aloe verás borotválkozó gélt, meg egy Szilán aromaterapis öblítőt, ez most 1400 forint volt, úgyhogy ezt vettem, meg nagyon bejött ez a mangós illatosító, vettem egyet készülékkel együtt, 1700 valamennyi, ezt be fogom tenni a fürdőbe, mert annyira jó illata van, hogy fú, őrület, úgyhogy ezeket vettem a Rossmannban, és a márkatermékes kuponomat a Gillette-re sütöttem el, a többire meg a 10%-ot, úgyhogy egész jó kis vásárlás volt. Nem sok minden, de ezeket vettem most. A múltkor volt egy Rossmannos vásárlásunk, ahol vettünk egy ilyen illatosítót, ezt az Ervik mangós készüléket. Régebben voltak ilyenjeink, de ugye nem használtuk, és nem is kompatibilis túl sokáig minden mindennel, úgyhogy vettünk egy újat. Viszont én most rendeltem ezt a pakot az Emagról, vagy Pepitáról? Pepitáról. Mert nagyon jó áron volt a készülék is, ebbe a mangó illatba egyszerűen nem lehet kapni, pedig ez a legjobb esküszöm. De se baj, mert vettem egy sárgadinnye vaníliás csomagot, egy 6-os csomagot vettem valami 4500 forintért után töltőt. Ezt ki is bontottam, mert megszagíztam, hogy milyen illata van, nagyon fincsi. A sprays verzióját azt ismerem, azt használtuk annó a trafikban. Úgyhogy ezeket vettem nekünk, most ez nagyon bejött, van egy a nappaliban, csak kettesre van tekerve, és az egész házban érezni, meg van egy a fürdőben is, az is kettesre van, bár pár picik a fürdő, de ott sokat van nyitva az ablak, úgyhogy most egy kicsit rákattantunk ezekre az illatosítókra, úgyhogy most vettem ennyi darab után töltőt, és nagyon-nagyon ízlik egyébként, úgyhogy most rákaptunk egy kicsit erre az Ervik készülékre. Remélem nem azért volt leárazva a Rossmannba is, meg a weboldalon is, mert megszűnik, de ja, úgyhogy most ez nálunk a menő. Bementünk a Rossmannba, és vettünk pár dolgot. Dobozos papírzsepi, volt ott 110 darabos is, de én ezt szoktam venni, ezt a 4 rétegűt, és 100 darabosot. Ennek a legjobb a réteg vastagsága. Meg ezek egyszerűen elhasználható dobozok, ami 110 darabos, az ilyen magas doboz, és ezzel trükközni kell, amikor már kevés van benne, mert állítani kell az alján, meg mit tudom én, úgyhogy nálunk ez a bejövős. Ebből vettem 2-t, az egyikre rá van írva, hogy Beautiful, nagyon csini-mini fogyóeszköz. Legutóbb volt egy ilyen samponunk, ez az Intensive Repair a Pantene-től, most ilyen 3-1-ben eset vettünk, apa igényelte ezt, mert tetszett neki az előző. Aztán vettem egy ilyen Elsef hajolajat, mert van egy avonosom, de nem igazán tetszik, olyan zsíros lesz tőle a hajam, és ezek jók szoktak lenni, ez olyan könnyedebb olaj, úgyhogy vettem egy ilyet. Igazság szerint ezt találtam legjobb árba, ez ilyen 2003 volt, és
Ja, le fogom cserélni a zavonost, azt akartam mondani. Aztán vettünk a kocsiba egy ilyen kárpitisztító habot, mert apa kocsit fog takarítani, és ez 6 decis, 600 millis. Volt fél literes sprés is, de ez jobban jött ki. És hab, meg izé, szóval ilyet már használtunk egyszer, azt hiszem. Egyszer ráfújtam erre a kárpitra is, a fotelra, de nekem nem tetszett, úgyhogy ezt így bent nem használnám, de a kocsiba oda tökéletes. Vettünk egy szilánt, egy ilyen aromaterápiás, jó illatú szilánt. Mostanság a szilánt szoktam venni, mert hogy a Lenor marha drága lett a Coccolinóba, meg hát mostanság, nem tudom, szilán. Valahogy vagy árba ez jön ki a legjobban, vagy most erre vagyok rákattanva. Megvettünk életem párjának egy hajfestéket, mert nem tudom, hogy van-e itthon, és be kell fessem a haját. 3.63-at fizettünk. Odaadtam a Rossmann kártyát, de szerintem a hölgy nem bonta le. Ja, mert nem mondtam neki, és idegen Rossmannban voltunk, és nem is kérdezte. Úgyhogy igen, felhasználható kuponok száma 2. Hát ez fajn. Na mindegy. Ennyi. Semmi gáz, ennyit vettünk. Úgyhogy édes kettesbe is belibbentünk apával a Rossmannba. Megjött az egyik várva várt AliExpress-es rendelésem, ami 4 darab, 1, 2, 3, 4, hajszárító törölközőt takar, mert nagyon kíváncsi voltam rá, és úgy voltam vele, hogyha úgyis ingyenes a szállítás, akkor megrendelem onnan. Rendeltem 2 ilyen lila fehéret, meg 2 ilyen szürke rózsaszínt. Ebből 2 lesz az enyém, egy szürke rózsaszín, meg egy lila fehér, a másik 2 az a csemetémé és a hát sógornő jelöltjé, nem tudom ezt máshogy mondani. Ezt tervezem. Ilyen kis csomagokban jön, és a hátulján rajta van, hogy hogy kell használni. Úgyhogy előre van a kis csúcsos gumis fele, és akkor utána hátra tudod csatolni. Na, én ezt ki is próbáltam, ha minden igaz, van róla fotóm, és be fogom tűzni nektek ide. Ugye itt van a hátulja, ezen van egy cukimaci. Tehát ez a gombja, hát mennyire aranyos már. Tehát ez a gombja. És itt van az elejébe a gumi, amivel, mindjárt mutatom, amit ugye beakasztasz abba a... Na hát, de béna vagyok. Szóval itt a gumi, amit beakasztasz a kis gomba, amikor feltekerted a hajadat. Úgyhogy igen. Egyébként ugye a reklám, meg úgy AliExpressen is a videó azt mutatja, hogy mikor kibontod a hajadat, akkor ki van vasalva, ki van, értitek? Szóval csillogóan, gyönyörűségesen fantasztikus, ez nyilván kamu, nem lesz tőle teljesen száraz a hajad, viszont nagyon kényelmes, mert nem csúszik le a turbán a fejedről, hanem ez ott marad. Tehát ez így, ha megmosod a hajad a délután, akkor egész estig ott jöhetsz, mehetsz, jó, száraz lesz, aztán rászárítasz. Én nem voltam benne csak körülbelül egy fél órát még eddig, ez már most ki van mosva, viszont mindenképpen ajánlom nektek, hogy azért mossátok ki, tehát azért ezt, mikor kibontottam, akkor ilyen kis szőszmók darabok voltak benne, tehát így a ugye lokkal van varva, nem tudom hány szálas interlock, varrógéppel, ami vágja is az anyagot, tehát úgy szegi, hogy vágja is, tehát nyilván tele van anyagdarabokkal, szöszökkel, meg minden vacakkal, meg hát azért csak gyári retek van benne, úgyhogy mindenképpen ki kell mosni az ilyesmit elsőre, de nekem nagyon tetszik, úgyhogy nekem lesz egy rózsaszín, meg egy szürke, meg a csajoknak adok egy rózsaszín szürkét, meg egy lilafehéret, aztán majd eldöntik, hogy kinek melyik, de nekem ez egyelőre tetszik, egy ezres volt, azt hiszem darabja, hát körülbelül egy ezres, lehet, hogy itthon is lehet ennyiért kapni, de marha nagy választék van AliExpressen, úgyhogy gondoltam, hogy én ezt ki fogom próbálni, és örülök neki, úgyhogy most ezt fogom használni hajszárításokkor, sőt, azt is megtehetném, mondjuk azt nem becsavarva kellene, de ha az ábra csavarom, akkor azt is lehetne, hogy balzsamot felteszek a hajamra, el vagyok benne egy órát, és akkor utána
lemosom a hajamat, ami nem is rossz ötlet, mert ha nem csavarom meg olyan sokszor magát a szoffot, akkor nyilván nem fogja annyira szorítani. Szóval vannak itt ötletek. Érdekes, mert itt a képen úgy mutatja, hogy elő van a kis csatja, vagy mi a gombja, látjátok? Szóval úgy is meg lehet próbálni, hogy hátra fogod. Hát szerintem előre könnyebb. De mind a két verzióban működik szerintem, ha ügyes vagy, akkor így is úgy is tudod használni, úgyhogy ezt rendeltem Aliról. Megérkezett a csomagom, ez egy nem kicsi doboz, a székem van benne. Ezt most kibontjuk együtt, ki-unboxingoljuk, már ha kibírom így telefonon keresztül. Így. Nem volt olyan nagyon nehéz, hiszen nem tudom, hogy kell összerakni. De rájövök, vagy rá egy egész napon. Apa nincs itthon, úgyhogy nekem kéne rájönnöm, hogy ezt hogy kell összerakni. Így néz ki maga a berendezés. Itt a lába. Ó, nem lesz ez annyira gáz, szerintem. Nincs olyan nagyon rengeteg sok alkatrész, de majd mindjárt kiszedegetem, és megnézzük. Megérkezett a szőnyeg a szék alá, oda szánom. Oda lett vásárolva 2 méter 20 centi méretben. Ez a virágmintás kis vágható futó szőnyeg. Mindjárt kibontom és megmutatom nektek, hogy milyen. Nagyon remélem, hogy gyorsan kirúgja magát. Na, fel is vágtam és mutatom. Elég könnyen sikerült ezt felvágni. Hát ez most ilyen egykezes bontogatás lesz. Félrelökjük, itt a ragasztószalag, ugye körbe volt ragasztószalagozva, csak én az előbb azt is megvágtam. Igen. Egyébként ez olyan szőnyeg, hogy nem kell szegni, csak vágni, és tényleg full gumi a hátulja, úgyhogy nagyon remélem, hogy nem fog csúszni. Itt a számla. 2500 forint volt. Nos, itt a számla, 2005 volt métere, ezen nem így van, mert ugye áfa nélkül van, tök mindegy, össze-vissza 7440-et fizettem érte. Szerintem tök jó, nagyon tetszik, és olyan vékony, amilyennek én gondoltam, tehát ez nem egy vastag szőnyeg, ez egy ilyen max fél centi, de én nem akartam vastagot, mert abban jobban belegubancolódik a hajam, meg minden. Úgyhogy ez direkt ide a szék alá. Mi nem vagyunk egy nagy... Jaj, de szép vagy! Mi nem vagyunk egy nagy szőnyegesek, de a szék alá, meg a lábam alá mindenképpen szerettem volna egy szőnyeget, és ez, az... és ez egyébként marha hosszúnak tűnik, és tök jól megy a fapadlóhoz, és tök kiegyenesedik, szóval azt hittem, hogy meg lesz görbülve. Jaj, de jó nézel ki. És tök jó rá állni. Vékonyabb, mint ez a szőnyeg. Vékonyabb, tény. Viszont nem csúszik. Hula! Szóval a zoknim nagyon csúszik a padlón, de ez nem csúszik. Aha, fasza. Na, gyorsan beteszem a helyére. Szép. Na, beaplikáltam. Mégpedig úgy, hogy itt is aláér egy kicsit. Direkt úgy mértem, azért mértem 220-at, hogy alá menjen a bútor alá. Az asztal alatt pedig teljesen a falig van. És tényleg egyébként azért, hogy ne csúszkáljon el a szék alatt, és így néz ki. Szerintem tök szép. Úgyhogy kész, meg vagyok. Készen van a kis szobám, úgyhogy csodálatos. Szerintem nagyon szép lett. Thank you.